A Webstar csoport egy szoftverfejlesztő cég, bár a nevét véve, vagy a neve alapján gondolhatnánk, hogy a web Az nagyon fontos. nagyon fontos benne, de ez csak a kezdeteknél volt így. Kezdetben tényleg webdesign stúdióként indultunk. Mikor volt az? 1996-ban, a múlt évezredben, ezt szoktam mondani, és akkor tényleg statikus weboldalakat csináltunk, ami ma már inkább egy marketing munkának felel meg, semmi köze a programozáshoz szerintem, és aztán azokat kezdtük el megmozdítani, meg azok mögé egyre inkább kerültek be szerkesztőségi rendszerek, és így tolódtunk el az évek során a szoftverfejlesztés felé, és olyan 2008 körül fogalmazódott meg bennem, hogy mi egy szoftverfejlesztő cég vagyunk.